Kimegyek a mosdóba. Összedek WC papír. Oké, kész is vagyunk. Akkor kimegyek. Menjünk a beszélgetőtérre. Stella! Ó, Taylor, szia! Hol voltál, és miért sebesz az arc? Hát, ez hosszú történet, majd elmondom, viszont menjünk haza. Oké. És akkor én miről beszélgetek? Ti tudjátok? Én nem tudom. Ne is foglalkozz velük. Ja, mondjuk nekem is tetszik, ami tetszik közülük valamelyik, de hagyjuk. Menjünk inkább. Oké. Akkor menjünk. Menjünk. Gyere. Oké, jövök már, nem kell ennyire sietni. Oké, de gyere. Itt vagyok. Mit szeretnél? Há! Szóval, téged börtönbe fogunk vinni. De miért? Engedjetek már el a széktől. Azért, mert te egy szökevény vagy. És a barátnőd is csak havonta egyszer látogathat meg. Tudjuk, mi rejtőzik benned. Ti ezt honnan tudjátok? Onnan tudjuk, hogy mi ugye tudósok vagyunk, mi mindent tudunk. Szóval akkor börtönbe vinsz. Ne, hagyjatok, Hol vagyok? Ez nagyon rossz ágy. Rendesen kőből van. Szóval nem tudom, mit csináljak. Elnézést. Mindegy, is elmegyek aludni. Bella! Egyszerűen... Hogy tehetesz velem? Te mit keresel itt? És hogy nincs itt ketrec? Ez csak álom volt. Szerencsére. Itt kell meg. Inkább visszafekszek aludni. Stella? Bella? Szia! Tudom, hogy dühös vagy rám, de azt gondoltam, hogy 18 éves koromban fogom ezt elmondani. De miért rejtetted el ezt előlem? Mi van a szemeddel? Jézusom, professzor! Igen? Mit szeretnél? Mi a gond Stellával? Van bajom? 4-26-os, de nincsen vele semmi bajom. Ez normális. Nyugodtan hazamehet, mert lejárt a találkozás ideje, szóval viszlát. Most nem tudom. Ön meg? Maradjon itt, és élvezze ki a bosszúját. Egyszerűen ezt nem bírom. Egyszerűen én ezt már nem bírom.